című operában Szifára szerepét, ami szintén egy Zwischenfach, mert bár koloratúr adottságot igényel, ez egy nadrág szerep, nem ő a koloratúr primadonna, és bizony énekelték ezt a szerepet mezzók is, habár koloratúr szoprán hangterjedelmet és készséget is igényelt. És a másik ilyen abszolút koloratúr szerepem volt a számomra legemlékezetesebb beugrásom, amikor a Mozart Ascanio in Albában a Fauno szerepét 4 nap alatt kellett megtanulnom, és a premiére így elénekelnem. És ott azért volt már könnyebb helyzetem, mert akkor már átváltottam koloratúr szopránra, és nem volt időm félni. Olyan gyorsan zajlottak az események, és annyira hideg fejjel kellett megcsinálni, ez épp eszűen nem vállal ilyet, ez 2 majdnem még királynő nehézségű ária, hogy ilyet józan ember nem vállal, nem is józanul gondoltam át, hogy mi vár rám, csak menni kellett, és meg is csináltam, és jól is sikerült, és bizonyos előrelépést hozott is az életemben. A Don Giovanni, ami a operájaként van számon tartva, és akkor 2000-ben elénekeltem a Donna Elvirát, megint egy kicsit mélyebb hangfajra utazva, mint ami én magam voltam, és 2003-ban Donna Elvirára voltam coverre kitűzve az operában, de ott is egy betegség folytán egy pár hét alatt ez már Donna Annává avanzsált, és azt is szintén egy pár hét alatt kellett megtanulni, beugrani, és bár általam nagyon tisztelt Fodor Géza akkor azt írta a muzsikában, hogy minden egyes Donna Anna az egy szög a vokalitáson koporsójába. Végül is ez nem vált be, mert azt hiszem, hogy 6 vagy 7 rendezésben énekeltem, és éneklem a szerepet mai napig, de abban igaza volt, hogyha úgy énekeltem volna, hogy az első alkalommal, akkor lehet, hogy már nem énekelnék. Tehát ez megint egy zárójeles mondat, hogy amikor az ember kap egy földbe döngölő kritikát, akkor nem biztos, hogy az a legjobb reakció, azt mondom, hogy hát ez hülye, vagy süket, vagy nekem rosszat akar, hanem azt is elgondolkodtam, hogy milyen szempontrendszer szerint mondja, lehet, hogy ő jót akar nekem, valami olyasmire akar figyelmeztetni, amire terjedelmi okokból nincsen lehetősége, és ezért illet negatív jelzőkkel. Végül is a jóslata nem vált be. Donna Anna első áriában az Orsai Kilonore címben, amit most szintén magyarul fogok énekelni, mert legutóbb úgy énekeltem. Ugye az van írva, hogy hogy gyakoroljuk. Mindenképpen megpróbálom összehozni egy oktávba. Próbálom azt, hogy amikor egy oktávváltás lesz majd, akkor a fejemben teljesen lineárisan legyen. Még egyszer nem mutatom. Abszolút kiadja a zenem, hogy a legfontosabb az a lelépő rész. Sokkal könnyebb lenne egy ilyen pici terzben elénekelni, de annyira szélsőségeset akart Mozart mutatni, hogy ő ennyire széthúzta. Akkor nekem a technikailag ezt uralnom kell, nem lehet az, hogy üvöltök egyet, hogy mert mikor először találkoztam, akkor valami ilyesmit próbáltam. És az is nagyon furcsa és beszédes, hogy egy zizegő kísérettel kezdődik, és piánó van írva. Tehát igazából nem is a hangerő van, hanem ez egy folytott crescendo, egy fordított crescendo. Tehát majdnem azt mondom, ez a felső rész, ez a piánó, és forta a lenti. Most látod, ki volt hát! Az a lényeg az, hogy egyszerűen minél inkább le kell egyszerűsíteni, hogy utána majd szétrakjam. De például ugyanezt történik a Così fan tuttéban. Megkeressük mindjárt a Fior di Rigi első egészen gyilkos áriáját. Itt érdekes módon ugrálunk a szerepek között. Ez az első kotta, amiből megtanultam, úgy is néz ki. Azóta már volt 3 másik. Itt csináltam egy olyat trükköt, ugye ez a Come spoglio e resta Driven Ella tempesta lehetne ez jobb is. Szóval úgy kell gyakorolni, hogy
egészet egy oktávba hozom. Ez most elfogadható minőségű volt? Nem, nekem nem évek voltak. Szóval egy helybe hozom, de pontosan tudom, hogy nekem majd azokra a végső merreviszteli hangokra sokkal több kell. Tehát mikor kigyakorlom azt egy oktávba, mert azért azok az ugrásokat nagyon nehéz, akkor pontosan tudom, hogy ez majd nem itt fog lenni, nem itt fog elhelyezkedni, de a testemet figyelmeztetem azt, hogy mikor lesz ez legátó, mikor lesz ennek az egy szónak egy húzása. Mikor azt a kettőt egymás után gyakorlom, akkor ki tudom egyenlíteni. Megint az történik, mint a Figaro házasságában, hogy megcsinálom olaszul, mert könnyebb, és utána leutánzom magyarul, mert bár nehezebb, tudok kapaszkodni valamiben. Mindig az, hogy mihez tudunk kapaszkodni. Nehézségeket egybesűrítem, akkor el tudom azt érni, hogy nincsen váltás. Hogyha a testem megszokta, mi ez a tökéletesen kiegyenlített, mikor a legkisebb síkba összerakom, akkor fejben ezeket a nehézségeket egyszerűen össze tudom nyomni, és amikor a fizikumon megcsinálja ezt a szélsőséget, hogy a felső B-től alsó B-ig, ugyanúgy fog viselkedni, mint amikor a közép B-n megcsináltam. Tehát ez a munka, ez az egyszerűsítés, ez csak akkor jön létre, amikor az ember magával a zenei anyaggal tökéletesen tisztában van. Ezért borzasztó fontos, hogy egy korrepetitorral sokat dolgozzon, megtanulja azt, hogy ezek milyen akkordba tartoznak. Majdnem azt hallom, hogyha mondjuk én nagyon képpel szeretnék élni, akkor azt mondom, hogy egy ideális tamino hang lehetne később. Van egy olyan étosza a hangnak, de most nagyon